A Bonyhádi Széchenyi István általános iskola rendszerint februárban farsangi bálkeretein belül tart iskola betekintő rendezvényt, ahol is a gyermekek és a szülők megismerkedhetnek az intézménnyel és a dolgozóival. A mosfánkar utalon, mákos farkóban kávé, érdünk volna parádé. Úgy gondolom, hogy nagyon fontos, hogy a szülők belelássanak az iskola életébe, megismerjék a tanítókat, hiszen a gyerekek velük lesznek naponta több órát, sőt egész napjukat velük fogják tölteni. Tehát nagyon fontos, hogy megismerjék a tanítónéniket, igyekszünk megmutatni, hogy mire számíthatnak tőlünk, és hogy mit tudunk nyújtani itt az iskolában. A szülők szerint nagyon jó hatással vannak a gyerekekre ezek a bemutatkozó rendezvények. Megismerik a tanárnéniket, megismerik az iskolát, látják, hogy hova járhatnak, mennyire jó ez a hely. Tájékoztatást kapnak a szülők, hogy milyen lehetőségek lesznek majd első osztályban, akár sport, akár bármilyen tevékenység kapcsán. Vas Valéria idősebb gyermekei is ide jártak, biztos volt abban, hogy most a kisebbek is a Széchenyi István általános iskolába jönnek tanulni. Ide járt a nagyfiam is, mikor ide költöztünk, ő negyedik osztályt kezdte, a nagylányom már az első osztályt kezdte itt, nagyon szeretik a sulit, valamelyik nap beszélgettek pont a kocsiba az élményekről, és hát az ikrek is ide jönnek, így ez nem volt kérdés számomra. Valéria mesélt arról, hogy melyek voltak a gyerekek kedvenc programjai. A zsákba macska az nagyon tetszett a gyerekeknek, igen. A férjem ült be az igazgató úrnak a tájékoztatására, úgyhogy de azon én nem voltam. Viszont tetszik a gyerkőcöknek haja, innivaló, tánc, rohangálás, ez még szabadon most mehet. Zsófitól, úgy mint a többi gyermektől is, egyhangúan a következő választ kaptuk. Nagyon jó volt az egész nap. Steiner Krisztián, a Széchenyi István Általános Iskola intézményvezetője elmondta, több alkalommal van lehetőségük találkozni a gyerekeknek és a szülőknek is egyaránt a tanítókkal. Ez jó hatással van az iskolára való átszokásra. A Bonyhádi Széchenyi István Általános Iskola ebben a beiskolázási időszakban mindig megrendezi a bemutatkozó napjait. Ebben az évben 3 ilyen eseményt terveztünk, egy lement már decemberben, most februárban pedig a farsang témakörhöz kapcsolódva tartottuk meg a jelenlegi programot. Nagyon örülök annak, hogy sok óvodás jött el hozzánk, és nagyon sok szülő megtisztelt bennünket, sőt nagyszülő is volt. A program az úgy néz ki, hogy először egy ilyen igazgatói tájékoztató volt, ahol én bemutattam az iskolát, a specialitásokat, a lehetőségeket, beszéltem az uszodáról, beszéltem a német, illetve az angol nyelvoktatás lehetőségeiről, a jövőbeli tervekről, bővítésekről, ami nagyon fontos. Ezt követően pedig a szülők megismerkedhettek, illetve természetesen a gyerekek is a leendő elsős tanítókkal. 3 helyszínen tartanak a foglalkozásokat, van egy nyelvi képzés bemutató foglalkozás, van egy, ahol olyan népi játékokat, mondókákat sajátíthatnak el a gyereket. A 3. helyszín, ez pedig ilyen interaktív tábla használatával kapcsolatos, hogy a gyerekeknek csak ugye ilyen csoda ceruzaként, varázs ceruzaként hívjuk, élvezni szokták ezt a munkálkodást. Én úgy láttam, hogy az óvodások nagy örömmel érkeztek, annál is inkább, mert személyre szabottam mindenkit, megkerestünk egy kis levéllel, egy állarcot kellett készíteniük, illetve ki kellett színezzenek, amit hogyha visszahoznak, akkor kis ajándékot kaptak, valamint zsákba macskát húzhattak. Tehát én azt láttam, hogy nagy a lelkesedés, reméljük, hogy ez meg is marad. Több osztályt is indítanak szeptemberben, köszönhetően a nagy létszámmal rendelkező bonyhádi és környékbeli óvodáknak. A 2023-24-es tanévben 3 osztály indítását tervezzük. Úgy tűnik, hogy erre lehetőség is van, ugyanis Bonyhádon, illetve a Bonyhádhoz tartozó óvodákban 30-al több óvodás van, aki a beiskolázási korban van. Tehát én azt gondolom, hogy meg lehet a 3 osztály, ezért 3 tanítópárt neveztük meg. Én azt gondolom, hogy mindegyik nagy tapasztalattal rendelkezik, és mellette kellő lelkesedéssel.
ahogy láttam, a gyerekek is örömmel fogadták őket. Bízom benne, az egész esemény egy tánc bemutatóval fog zajlani. Iskolánk egyik pedagógusa készítette fel a néptáncosokat egy ilyen farsanghoz kötődő tánccal, és az elmaradhatatlan farsangi fánkot is megkóstolhatják a gyerekek, de egyébként a szülők is. Egy biztos, hogy a 2023-24-es tanév elsősei izgatottan fogják várni az iskola első napját.